Fitness éjszaka alkalmából itt van velünk a Life 1-ben Rubint Réka is, aki hamarosan órát fog tartani. Réka, az lenne a kérdésem, hogy mit tanácsolsz azoknak, akik most kezdenek el életmódot váltani? Hogyan, miként kezdjenek hozzá? Semmiképpen ne a mozgással akarjanak fogyni. Mozogni mindig a mozgás öröméért, azért az örömérzetért sportoljunk, amit a mozgás ad, és feltétlenül olyan sportot űzzünk és válasszunk, amiben az örömünket leljük. Ez van akinek a spinning, van akinek a tánc, van akinek a kengú, van akinek az aerobik, van akinek a futás. Ha azt gondoljuk egy adott sportról, hogy mi ezt nem tudjuk csinálni, de nagyon szeretnénk, akkor megnyugtatok mindenkit, hogy de tudod, mindenki meg tudja csinálni azt a sportot, amit szeretne csinálni, csak azt gondolja, hogy nem tudja. Minden sport megtanulható. Én sem úgy születtem, hogy aerobikot tudtam volna tartani. Emlékszem életem első step aerobik órájára, Juhász Biancánál. Többet álltam egy helyben a steppen, mint amennyit tornáztam volna, és most az egyik legközkedveltebb edzésem a step óra. Tehát minden sport megtanulható. Egyetlen egy ember kell hozzá, akivel 24 órában együtt élünk, és az önmagunk. Úgyhogy én bízom benne, hogy a mai edzés is egy nagyon-nagyon hasonlóan, mint a korábbiak itt a Life 1-ben, egy szuper hangulatban fog telni. Tehát a csapat adott hozzá, tehát nem lesz nehéz jó órát tartani. Milyen hátránya van annak, hogyha valaki személyi edző nélkül önállóan kezd el edzeni, és maga tempójában? A személyi edző hiánya, azt gondolom, hogy ha valaki teljesen kezdő, és teljesen most kezdi, akkor érdemes vagy egy olyan emberrel edzeni, lehet ez egy barátnő, aki régóta edz, és tud segítséget adni, vagy megkeresni, ahogy mondtad, egy személyi edzőt, egy szakembert, aki legalább az első alap lépéseket segít megvalósítani, mert sok esetben a sérülésnek, a különböző baleseteknek az az oka, hogy valaki szeretné ezt a súlyzós gyakorlatokat csinálni, de valami miatt nem a megfelelő módon űzi. Úgyhogy vagy személyedzővel, vagy olyan társal edzünk együtt, aki régóta csinálja ezt. Mit jelent az, szokták azt mondani, és rád is mondják, valaki sportos szívvel él. Mit gondolsz, mit jelent ez? Sportos szívvel él? Nálam ez azt jelenti, hogy minden egyes nap, amikor elmegyek órát tartani, akkor soha nem tekintem munkának, mert annak élhetek, ami az életem, és ez a mozgás. És az az ember, aki olyan munkát végez, ami a mindene, ami az élete, az az ember egy napot sem dolgozik. Úgyhogy a sportos szív nekem ezt jelenti. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen.